Né? Ott a topos lehetett vágni, oké. Azt én nem tudtam, én kérek elnézést. Anyád, anyád, ó, oh, franc! Jó, mindegy már, majdnem. És azt ott hogy, hát... Na már. Hú, de közel volt ott a tiszta, jó Isten. Ez az ugrás viszont a halálom, tehát hogy ezt komolyan úgy, ezt mégis hogy gondolták? Hát nincs idő rá, mert egyébként ha lenne, akkor azt mondom, hogy oké, de hát így. Nem volt, hogy a fejlővelés miatt le se lehet vágni azt a szart sajnos. Na meg kell állni itt előtte, és akkor mi azt a kupacot ott átugrani. A halálom az ilyen, tényleg. Azt nem ott elpreciziáltam, hogy... Akkor itt tényleg réseken nem lehet átugrani sajnos. Ilyen... Mi az olyan van, amit ott a fűrészen ezek közt hagytak. Nem hinném, hogy lenne. Vagy ha van is, akkor időgényes, hogy megtalálni, mint végig menni rendben. Hogy a szájt... Hát ott el kéne mennie a francba. Esés közben. Ne! Ah! Nem baj, meg... Katamori megmenti a helyzetet! Katamori megmenti a helyzetet, és megmentette! Hát a szó-szó. Nem, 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 ott meg fölcsúsztam a falra, de... Még kell ezért időre megcsinálni, hát. Hát... Ez ilyen nincs. Nem, hát az nem is fog menni. Gyúj, azzal nem tudom, hogy hogy. Nem, azt valahogy be lehetne nagyon precízen csinálni, de meg kell állni egyszerűen. Ember fölmérni, hogy most akkor ott túl közel van, vagy túl messze, vagy akármi franc. De ne, de ennyi már, ez az egyetlen... Lehet is kell, hogy te vágni ezt a szart, ne csináld már! Mert így kéne, ugye? Csak ez meg időpazarló. Láttatok, erről beszéltem, faszom, faszom, faszom! Jó, ez most szerencse volt, mert itt megállás nélkül megcsináltam. Oké. Hú, de húzós, te jó Isten. Ah, nem áll. Jó, meg lesz ez te. Nem, nem, nem lett meg. Azt az, hogy kéne egyáltalán? Fal, kimászni és onnan elugrani, vagy mi? Kezdve belevajdulni. Még ott is, hogy kezdve belevajdulni ebbe a pályába, komolyan mondom. Ne! Tényleg mindig az alapokon csúszik el a zendát, a faszomat már kibaszom az ablakon, tényleg. És mi álltam ott is meg, hát na. Ilyen nincs.
Na akkor is megcsinálom már, hogyha izé nem kéne, mert megcsináltam korábban, de szerintem ezt már nem csináltam meg. De faszomat, miért nem, amikor kéne, akkor a legjobban. Nem baj, akkor is levágom, tehát nem érdek, hogyha bebassza a fét négyes alkalommal, nem, ezt így, kész. És pont mondjuk, ha nem számít az ember, akkor nem megy. Na hát csak erről van szó, ott nem kéne beleesnie. Pont annyi eldőlési hely van, hogy ha folyamatosan nyomom a balrát, akkor még elcsúszik. Így, tessék. És akkor ez az ugrás még mindig azt basznak a legjobban a végén, meg fel. Igen, sokat csúszok még mindig, de hát aztán nem lehet variálni. Na, és most nyomtam pedig végig azt a nyomvadék balt. Nyomom és nem. Néha gondol magát és akkor fog menni, és ez bosszant, nagyon. Hogy ezt is így be kéne finom hangolnom. Mint ezt az ugrást itt, ugye? De most legalább lesz időm. Ne! De megcsinálom. Megcsináltam. Igen, ez is éppen hogy csak. Tehát, hogy ilyen tökéletes után ilyen tökéletes futást, ilyen falas hibákat elkövetni. Legalább meg lett. Egy isten, hogy bent is lenne rajta, hogy leszapnám magam. És ott hány meghalás volt, látjátok? Meg itt is. Négyszer jutottam csak vissza. Nem is tudom, legalább 40-ből. Ott az is elég közel volt, igen. Szóval, ja. De elkezdett az egyik penge, hoppá. Mindegy. Hellevator. Oké, ezt már szintén csak az illendőség kedvéért. Ugye ez egy nagyon rötteget pálya. Mert valóban nem ment túl könnyen, az igazság. Nem is emlékszem, hogy visszaemlékezve a taktikájára, hogy őszinte legyek. Az ágy ilyen létemű basszantó, mert sokkal precízebben bemérje a játékost. Mint a nem elég bátor ugrás, igen. Vagy farkaszimet nézze az ágyúval, vagy neki mész a tengéknek. És akkor ugye a kulcs az máshogyan ereszkedik lefele. És igen, ettől fél az ember végig. Vagy ettől. Nem igaz. Nem lehet jókor ugrani szinte. Mondok inkább itt akkor, vagy így át, amikor kritikus pont jön. Csak meg mindig kivitelezhető, vagy ez lesz a vége. Ó, igen, az is a tökéletes egy lett téve. Ez meg lehetett volna egyébként. Hátra egy percet. Nagy Isten, ezt így. Csak a poén kedvéért, tényleg. De menjél már be oda! Hát nem igaz, hogy pont most nem tudom. Nem, azon akarod átugrani, de hát csak be lehet pont úgy. De mindig direkt, de pont arrébb megyek, na. Na, utolsó. Jó.
Hát csak ott, jól láttam, ott van egy gomb. Na nem. Csak a támasztója. Mocsok nehéz pálya, de most már ezt megcsinálom, csak azért is. Vége, bazd meg, ne, igen, túlment a kulcs. Még időben föl kéne szedni. Csak az könnyen mondani. Valahogy pont azon a ponton kéne. Lehet próbálkozni. És az miért kapott, viszont azt nem tudom megérteni. Ezt a sételem volt kb. De miért pont tud el... beszélni sem tudok már. Miért tud pont elkapni, bazd meg? Ott is. Miért? Most meg nem. Agyfasz kapok ezen a fosgecin tényleg, hogy mi? Hogyan működik az a szar? Ott sok esély nem volt mondjuk. Ez egy kiszámítható logika elvén működik egyáltalán, vagy csak így baszkodik random? Váltó volt mondjuk, ja? Megint miért? Ezt nem értem. Mindig ezt talán kicsit jobban átérzem. Majdnem. Ez várható volt. Ez is. Nem szabad akkor végében lenni, amikor épp lő. Hát a... ja. Igen. Például így. Majdnem. Meg lesz! Az anyád picsáját, azt mazd meg. Kell az a kulcs. Buzi geci. Nem képtelen vagyok fölfogni. Nem tudok mit csinálni egyszerűen, hát. Mi az, hogy pont a végén lő le? Megcsináltam.
Ja. Pont elnyomtam a út, kicsit hogy nyakadtam reflexből tovább. Lassúak vagyok, lassúak a reflexeim. Na. Szóval ez mennyire tettem pár, de igen csak szopatós. Legalább GDA plusz, ha meg lehet, jó van. Akkor már megérte. Igen, a fekete kör. Igen, az ott elég necces, jajajaja, de megcsinálta teljesen én szerintem. Na most, hogy itt van-e bandage, azt nem tudom, nem valószínű. Nem tudnék róla, hogyha itt lenne. Anyád! Anyád! Teljesen kell majd leugrani, ugye? Így. És persze lehetőleg át a són. Ez itt necces. De ment, oké. Jaj, ne! Onnan akartam elugrani az anyádnak a testit. És nehogy az anyád testéről ugorjak legközelebb. Gyorsan ugrok el. Ja, túl gyorsan, túl gyorsan. Faszomat. Remélem a kisgyerek nem jövő a sorozatot, mert talán várható, hogy ez olyan dolog, hogy itt káromkodni fog az ember. Mondjuk azt, hogy honnan tudhatná egy 40-50 éves felnőtt ember, nem feltétlenül tudja, hogy ez egy olyan játék. Ebből kiakad rajta. És hogyha nem figyeli kiadni az érzéseit, akkor káromkodik is. Nem feltétlenül tudhatja a 40-50 éves felnőtt szülő. Más érdek, hogyha megcsináltam, tehát tényleg most azon a ponton vagyunk, hogy nincs megállás. Elég volt. Jaj, ki kellett volna ugrani a kurva életbe. Bármilyen hihetetlen ez a pálya, nem nehéz egyébként. Nem nehéz. Kicsit kell csak odafigyelni. És én még azt sem teszem meg. Jaj! Uff! Most kicsit beszartam, hogy őszinte legyek. Pazd meg. Na, ma megcsináljuk azt a szalat akkor is, nem érdekel. Jó, rohanás! Ah, de közel volt. Már megint, jó? Várunk most! Hát, és úgy. Sziu. És ez GDA plusz volt, ezt nem hiszem el. Vagy akár megcsináltam korábban. De ez érdekel most. Szóval mondtam, hogy nem lehetetlen. És ebben van még rosszabb is, amikor még kulcsot is tesznek rá pályára. Az rosszabb sokkal, az összelem most jutatóan rosszabb. Nem, mert fecsináltam szerintem időn belül. Nem, mondjuk itt elég nagy időlimit van, ahogy nézem. GDA pluszra, nem olyan nagy az elvárás. Ja, előkökötem és így is 78 század másodpercen belül megcsináltam. Jó. Elmond, ezt nem csináltam még, meg itt talán még van bandage is. Jaj. Ja, ott az a szeméthúzás, igen. Na, az a kocka, amit rá kell ugrani. Érted, egy darab nyomvadék szaros, retkes kocka, amit visz. És ott ugye a platformon áll a kulcs, amit aztán vissza is húz szépen. És akkor juss vissza ott azon a szaron, hát. Jesszusom, nem is emlékeztem, hogy ez ilyen szadista.
Azt a rohadás mindenit. Ennél szaristább pályán nem sokat tudok. Na, lássuk akkor ezt a Nigel-t. Mit tud? Ez mi? Ezt így hogyan? Oké. Okay. Szóval ez egy ilyen dupla WTF. Júj. Nem baj. Itt szerintem Jill a kulcs. Mert neki nem kell még az a köztes platform sem. Vagy de? Hát ez kell, de az ott nem biztos. Jesszus, atya úristen. Én ezzel még sokat fogok szívni, azt a rohadt mindenit. Ez nem lesz meg időre, az biztos, szóval... Az ilyenek miatt mondom, igen, hogy elég necces ezeket a pályákat megcsinálni időre. Bár Jill-el sem mindig könnyű, mint egyen látjátok. Én hibám, hogy mindig siklani akarok, nem pedig ugrani. De mi azt, hogy visszahúzza a showba? És akkor nem menjen túl az ember, de most tényleg, hát nem áll. Anyád. És akkor még Bendis, nem is beszéltünk, bazdnek, csak az iPad-be akarok bejutni. Ahol szintén van bent is, most nézem csak, azt a rohadt életbe. És még elvétem, nem áll. Én beesek pont a fűrész, pont beesek a penge, és a izé közé, platform közé, ezt hogy? Most tudom elrontani, ugye? Igen. Igen, onnan elugrik, és túl kicsit, mert túl gyakran nyomom le. Hát pedig ez szerintem csak Jill-el lehetséges, hogy Isten igazándiból. Jó, lehetséges, mit bolyol is szerintem, csak hogy azt most inkább nem akarnám megtudni, hogy velem ilyen. Ezt a pályát megcsinálni, azt a kurva! Jó? Várunk. Na ne! Az a baj, hogy itt nem egyből, itt nem túl sok időre van feldolgozni azt, hogy elbaszod az ugrást. Túl sok időm volt felfogni. Valójában elbasztam itt is. Feljebb sonos nem tud szállni. Ez az, amiért a kid jobb. Hű, hát... De mi? Hát... Nem is ugrok akkorát, hogy belemenjek a showba. Meg el se ugrott, hát... Szóval hihetetlen tényleg. És meg abban megy bele, hát beszarok.
Mondjuk eleve még esélyos, hogyha ennyit kell korrigálni. Ennyi vagyok ugrás miatt. Á! Kezdem megunni, gyerekek, hogy őszinte legyek. De ez hogy? Ezt hogy? Megkapaszkodtam a kibaszott szegélyibe! Igen, szegélyibe. Parasztosan. Mert úgy kő. És megint, ezt nem értem tényleg. Azt a retkedék kulcsot eleve, ha nem menne elég nehéz felszedni úgy önmagába. Jaj, most nem indultam. Jó, elegem van. Legközelebb folytatjuk, jó? Nekem már ennyi elég volt ebből szerintem. 14-es már, és meg mennyi van vissza, de kurvacsa úristen. Hű, jó, legközelebb folytatjuk. Ez elég idegölő. Nem, a francokat! Nem. Nem fog pályát félbehagyni. Nem érdekel. Oda mész, te szar, oda mész. Úgy. Igen, most nagyon a vakmerőség miatt, de még így is visszahoztam a helyzetet. Várok. De úgy kell. Túl, állj, túl is ment el, egyszerű. Nem érdekel, mennyi ideig fog átadni, ezt most befejezem akkor is. Tehát elég volt a szórakozásból, meg a sétafikálásból, meg mindenből. Tehát most játék zajlik, kérem. Sőt, ez már nem is játék. Ez már harc. Amiben mellé ugrok. Ja, mondjuk hát ez a vége, hogyha meg nem ugrok. Elég kicsit. És ezt utálom. Bevágni nem lehet, attól félek. Majdnem megmentettem. Szituációt. Megy, azaz. Jó, csak ugye nem voltam vele biztos, hogy mi fog történni, belemegy a fűrészbe, nem megy bele. De akkor másik irányban megy bele a fűrészbe. Jó? Jó? Na, ez lesz most a nehéz. Ezt el fogom rontani. Én szerintem. Mondtam. Hát persze azért Jill-el nyíl egyenesen menni, hát szalja, az eléggé egy ilyen rizikós vállalkozás. Onnan is miért nem ugrott el, mikor most onnan el kellett volna neki.
Megmentem, megmentem, megmentem! Á, franc! Ezt hogy, hát ez hihetetlen, tényleg megkerülöm a komplet blokkokat, tényleg. Jó, figyelj, inkább menjen túl mostantól, nem érdekel. Nem fog finomkodni. Az a de most pont azt csináltam, az a baj, ha megköveti a játék szinte. Ez egy vicc. Nem akartam ilyen landolással közelíteni, de hát kénytelen vagyok. Pontosabb és gyorsabb, mint... És mi legfontosabb az, hogy könnyebb. Ne, azt nem tudom fölvenni, hát. Nem, ez túl rizikus az, hogy fölvegyem. Egyelőre legalábbis, úgyhogy ja. Esetleg a Vertebrakerrel egy próbát tegyünk még? Jó, tegyünk. Nem lehet hátulról közelíteni, az a problémám. És abba is elég sajnosan bele fog futni ott az ember. Esélytelen. Így. Júj! Júj! Hogy az miért halál egyből, azt hiszem még mindig nem értem. Az miért halál egyből, hogyha neki gurok a fűrész kilövőnek, hogyha ott még nem lő ki? Nem, ezt nem vagyok képes megérteni egyáltalán. Az majdnem halál volt. Hátul a közelítős megoldás szerintem az egyetlen itt, ami segítheti a... De sikerrel járt. Grédát pluszra kivittem egyből. Hoppá. Én mennyi volt az időkorlát? 27 és mennyi? Szerintem... Nem tudom. Ez is elég lassú volt még így is. Legyünk teljesen őszintek, ez így elég lassú volt. Ja. Hát megkerültem kétszer azt a platformot. Hát gyakorlatilag, ja. Még 20-on belül sem lesz. Ez túl könnyű, gyerekek, már lassan az az érzésem. The Chaser. Ezzel is próbálkoztam még. Kezdem sajtani, hogy miért. Itt egy időkorlátot szab. Ja, és ott is van bandage, úgyhogy szerintem ezt majd később állaljuk fel. Elég volt ezeket megcsinálni, ja. 74%, tehát már csak 4 pályán is kész egyáltalán. Salt Factory-ben. Úgyhogy ja, lehet azt meg kell csinálni majd, hogy az ilyen izékat, mi az, a standard pályákat megcsinálom első körben, második körben a Titanfall és Darkfield, második körben nekiesek a Warp Zone-oknak, nem a Bandage-eknek, harmadikban pedig a Warp Zone-oknak, meg a többinek. Ja, meglátjuk, az is hát a beválik, úgyhogy ja. Innen folytatjuk később. Már így is 74%-on állunk, tehát nem rossz. Na, mondom még egyszer, innen folytatjuk.